Magyar Kupában és a bajnokságban is megmondott. A szurkolók, a támogatók és a szakemberek beszélnek a BMSC-ről, de Novák Dezsőt is megkérdeztük a BMSC labdarúgó csapatáról. Az idei szerintem sokkal jobb, de mondjuk lehetne jobb is, azért nem arról van szó. Hogy mondjam neked, azért most már tényleg rápjött egy kis változás is a csapaton, már úgy mondjam, a játékosokba. Hát nem jött mondani. Érdemes volt idehozni ezeket a sztárokat, szerinted meglátszik a játékon? Igen, meglátszik. Egyértelműen jobban meglátszik a játékot. Karita, Rihárnak a játéka is jobban meglátszik, azért a Bartusinak is, meg az Ecsenyinek is. Szerintem egyértelműen megértem. Hányadik helyet vársz a bajnokságban? Hát, én azt mondom neked, ilyet a 8-at tartjuk meg. Mennyit kap egy játékos? Mennyi fizetést? Mondjuk a nagyobbakat vegyük. Hát nálunk, én azt mondom neked, ilyen 100-at biztos megkap. Mennyit adnál te nekik? Én? Hát ez nagyon jó kérdés, attól függ, hogy kiről van szó. Például? Mert ha van olyan, aki nagyon játszik, akkor nem adnák neki 10 000. Na, például mondjuk beszéljünk egy-két emberről, kinek mit adnál? Hát én azt mondom neked, hogy a Richardot megérdemli körülbelül, de sokszor van, amikor nem akarok nevet mondani, nem. Hát, Mondjál nevet nyugodtan. de jó, mondom, legyen a Dianás, a legutolsó vasas, vagy én azt mondom neked, nem adnák egy fillérse neki nagyon, mert nem érdemelte meg. Tényleg a nagyoknak, a sztároknak, akiket idehoztak, te mennyit pénzt adnál a játékok alapján? Hát nézd, ha tudnám azt, hogy tényleg van jó neves játékos, akkor azt mondom, azt az extra fizetést kapják meg. De akkor legalább bizonyítsanak is vele. És akik itt vannak, ők bizonyítottak? Szerinted megérdemlik az extra fizetést? Neked, hogy itt a legjobban a Richard bizonyított, de ugyanúgy meg a Patusi. Ez Ecsenyi, hát én többet vártam tőle. Mi a véleményed a PMSC vezetőségéről? Erre nem tudok mit mondani. Annyiban jó, hogy ide jöttek a Tóth Béláik, meg minden mégiscsak több pénz benne van a csapatban. Ha most nem lettek volna itt, akkor most kieső helyen lettünk volna, szerintem. A legfontosabb dolog,